Dugom a fejem. Igen. Igen, mindenképp. Mit szeretné, Árpi? Egy nagy hókupacba a fejemet is Látod, szeretném. most jobban fel lehet idézni kocsival. Tegnap eléggé havas voltam. Végülis mindegy. Jó, igen. Ezután mosolyogj. Most már tényleg a zombikról bekerül. Ez azt jelenti, hogy nézz felfelé. Fölfelé nézek. Megmutatom, hogy hol vagyunk. Egyébként ilyen csúcsokat lehet látni a repülőről, amikor az ember átrepül, nem Ausztria felett, vagy Észak-Oroszország végig. Sajnos nem sokára.